Hát egy egészen különleges magyar irodalmi csoportot veszünk górcső alá, amilyennel valószínűleg még sosem találkoztál. Ez szinte biztos. 2 forrásunk van, az Élőköltők Társaságának honlapja, és egy hivatalosnak tűnő 2006-os dokumentum, a Szervezeti és Működési Szabályzatuk. Csak tűnő, igen. Azért mondom, hogy tűnő, mert ahogy beleástam magam, egészen elképesztő dolgokra bukkantam. Például gondoltad volna, hogy egy költészeti társaság hivatalos tevékenységi körei között ott van a nukleáris fűtőanyag gyártásával kapcsolatos szolgáltatás? Vagy hogy a könyvvizsgálójuk nem is könyvvizsgáló, hanem egy független nővizsgáló első osztályú másodhegedős. Pontosan. Szóval a mai küldetésünk az, hogy megfejtsük ezt a rejtét. Kik ezek az emberek, és miért hoztak létre egy ennyire abszurd, vicces és, zseniális álbürokratikus univerzumot a költészet köré. A nyomok pedig, ahogy mondtad, a múltba vezetnek, egészen egy ceglédi gimnáziumig. Igen, ahhoz, hogy megértsük ezt a csodálatosan bizarr szabályzatot, tényleg vissza kell mennünk az alapokhoz. A történet 1986-ban kezdődik. Amikor 4 barát, Nagy Lajos, Revucki Mátyás, Mácz Ákos és Marina Béla a gimnáziumi padokban elkezdett verseket írni. Vagy ahogy a forrásuk fogalmaz, eleinte ezek még csak ilyen rímfaragások voltak. De volt egy mentoruk, egy Velkei Imre nevű tanár. Akit úgy emlegetnek, mint az igazi pedagógus. Ő volt az, aki komolyan vette a srácok próbálkozásait és bátorította őket. És a baráti körön belül pedig hamar kialakultak a szerepek, ami szerintem nagyon fontos. Abszolút. Nagy és Revucki írtak, Mácz Ákos, az osztály szószólója, szavalta a verseket. Marina Béla pedig a jellegzetesen fanyar humorával aféle minőségi ellenőrként, szakértőként működött. És szerintem ez a kulcs, ez a fanyar humor hajtotta őket. A barátság a nevet is. És az attitűd pedig évtizedekkel később abban a bizonyos szabályzatban csúcsosodott ki. Így van. Ugorjunk is az időben 2000 nyarára. Ekkora a barátoknak már több 100 oldalnyi verse gyűlt össze kéziratban. Ott álltak egy évtizednyi munka gyümölcsével a kezükben, és feltették a kérdést. Mi legyen vele? A válasz szinte adta magát. Adják ki könyvformájában. És itt jön a fordulat, ami az egészet elindítja. Mert a könyvkiadáshoz, mint minden komoly dologhoz Magyarországon, kellett valamilyen Hivatalos forma. Egy szervezet. Pontosan, és ez a praktikus kényszer adta az ötletet, hogy ne csak egy egyszerű kiadót, hanem valami sokkal grandiózusabbat hozzanak létre. És meg is tették. Megalapították az Élőköltők Társaságát, és ez a rész zseniális, a honlapjukon természetesen azonnal címeket és rangokat osztanak ki tagság nem lévén saját maguknak. Ez tökéletes. Nincs tagság, de elnökök már vannak. És karácsonyra meg is jelent az első kötetük, a Gyöngy. Ez a gesztus, az azonnali elnökkinevezések tökéletesen mutatja, hogy a bürokratikus formát már a kezdetektől fogva játéknak tekintették. Abszolút. Nem egy nehézkes folyamat volt, hanem egy kreatív aktus. Megteremtették a saját játszóterüket. Oké, akkor most, hogy ismerjük a háttértörténetet, ami értet, vegyük elő a bizonyítékot. Igen, ezt a 2006-os szervezeti és működési szabályzatot. Amit ők maguk csak eszemiszomnak becéznek. A dokumentum egy preambulummal indul, ami a magyar irodalmi örökségről és a versírás elidegeníthetetlen alapjogairól beszél. Olyan komoly és emelkedett a nyelvezete, mintha az alkotmányt olvasnám. Igen, ez a formai tökéletesség a csapda. Arra késztet, hogy komolyan vedd. De ez a magasztos nyelvezet valójában csak egy ugródeszka az abszurdba. A kontraszt a forma és a tartalom között adja az egész erejét. Mert a tartalom az valami egészen más. A preambulum végén például azt írják, elérzékenyülnek attól, amit a díjazottakért tettek, de idézem. Na halljuk. Különösen azokétől, akik kitüntetésre áhítoznak, és ezért hajlandóak hálájukat minden értelemben kifejezésre juttatni. Aha, itt már sejteni lehet, hogy nem egy szokványos szabályzattal van dolgunk. Ez a kacsintás, az odavetett kétértelmű mondat az, ami feltöri a hivatalos mászt. Rámutatnak arra, hogy a magastos eszmék mögött sokszor nagyon is emberi, sőt, kiszerű dolgok húzódnak meg. És akkor jöjjenek a kőkemény tények. A társaság hivatalos tevékenységi körei az SZIA szerint. Vagy ezt tisztázzuk a kedvedért. Igen. Az SZIJ
A szolgáltatások jegyzéke egy hivatalos állami lista, amiből minden cégnek kötelezően választania kell. Értem, oké. Nos, az Élőköltők Társasága a versírás mellett a következőket választotta: földgáz cseppfolyósítása, ami teljesen logikus egy irodalmi társaságtól, hiszen a költészet is lehet gáz, vagy éppen cseppfolyós. De megyek tovább. Nukleáris fűtőanyag gyártásával kapcsolatos szolgáltatás. Ennek van valami rejtett poétikai jelentése, vagy ez szimplán csak a legabszurdabb dolog, amit találtak? Szerintem mindkettő. Egyrészt a totális abszurditás, a bürokratikus lista kifigurázása, másrészt egyfajta önirónia. Az ő szellemi tőkéjük legalább olyan veszélyes és nagy energiájú, mint a nukleáris fűtőanyag. Ezzel játszanak. És hogy teljes legyen a kép, a listán szerepel még a cirkusz, varietté, Persze. és a pénznyerő automata üzemeltetése is. Az alaptőkéjük pedig kereken 1 milliárd forint. Nem semmi. De nem készpénzben, hanem idézem, szellemi tőke formájában. Ez a bürokrácia tökéletes paródiája. Fogják a hivatalos dokumentumok semmitmondó, kötelező elemeit, alaptőke, tevékenységi körök, és feltöltik azokat egyedi, humoros tartalommal. Ezzel nem csak nevetségesé teszik a túlszabályozottságot, hanem egyben megteremtik a saját szuverén univerzumukat. Azt mondják, rendben, kell egy ilyen papír, akkor megcsináljuk, de a mi feltételeink szerint. Ennek az univerzumnak pedig a szervezeti felépítése is lenyűgöző. 5 különböző elnöki pozíció van: ügyvezető, tiszteletbeli, választott, társadalmi és kulturális elnök. A legfőbb döntőhozó szerv az 5 fős elnöki kollégium. Elsőre ez egy komoly nagyvállalati struktúrának tűnik, de a látszat itt is csal. Ez a bonyolult hierarchia valójában csak a 4 alapító barát és egy 5. tag. Önmaguknak hoztak létre egy bonyolult rendszert. És a pozíciók leírása mindent elárul. Azt gondolnád, a kulturális elnök felel a magas röptő irodalmi vitákért, nem? Logikus lenne. Talán ő szervezi a felolvasó esteket. Vagy a kritikai szemináriumokat. Majdnem. A szabályzat szerint a kulturális elnök felel az ülések hangulati elemeinek biztosítására, úgy, mint kiváló minőségű borok, ízletes vacsorák felszolgálása. És ezzel meg is érkeztünk a lényeghez. Pontosan. A bonyolult, hivataloskodó struktúra leírásában elrejtik a valódi célt. A közös, jó hangulatú összejöveteleket. Ez tökéletesen illeszkedik az önmeghatározásukhoz. Irodalmi asztaltársaság öniróniával. A forma a paródia, a tartalom a barátság, a bor és a vacsora. És vannak még ennél is elképesztőbb tisztségek. Igen, itt van például a nemzetközi háziasszony. Feladata, idézem, az elnökök szórakoztatása kulturált módon és formában. Aha, és a nyárkutató osztály... Annak a feladatai között szerepel a boldogság kék madarának elfogása, valamint az EKT bögrék sorozatgyártása és egyéb flanc. A flanc, mint hivatalos feladatkör. Ez mindent elmond. Azzal, hogy a legjelentéktelenebb, legemberibb dolgokat hivatalos pozíciókba emelik, megfordítják a bürokrácia logikáját. Nem az ember van a szabályért, hanem a szabály az emberért. Sőt, a szabály az ember szórakoztatásáért van. Térjünk át a jogokra és kötelességekre, mert a szabályzatnak ez a része egyfajta filozófiai kiáltvány. Igen. Az axiomatikus alapvetések között szerepel például, hogy az élő költők társaságában minden hatalom a verse. Ez gyönyörűen hangzik. És ezt komolyan is gondolják, a maguk ironikus módján. Azzal, hogy a verset teszik meg a hatalom forrásává egy jogi dokumentumban, egyrészt kifejezik az irodalom iránti szeretetüket, Másrészt parodizálják a politikai alkotmányokat. A vers itt a szabadság szimbóluma. és minden tagnak alapjoga van például a békés borozgatáshoz. Ez nem lehetőség, hanem jog. Továbbá, és ez talán a legfontosabb passzus az egész dokumentumban, tilos bárkit kínzásnak, kegyetlen, embertelen, megalázó elbánásnak vagy büntetésnek alávetni egy-egy rossz verssel. Ez egy olyan törvény, amit globális szinten is bevezethetnénk. Teljesen. De a viccen túl ez is egy fontos állítás. Azt mondják, hogy az irodalomnak örömet kell okoznia, nem szenvedést. És ha már a kínzásnál tartunk, ha valaki mégis megszegi a szabályokat, nos a következmények finoman szólva is drákóiak. Rendben, kapaszkodj. Aki például nem jelenik meg egy szabályosan összehívott ülésen, annak,
feje vétessék, avagy kislábujjának körme és fél karja vágassék le. Ez arányosnak tűnik egy kihagyott megbeszélésért? Határozott, de igazságos. Aki nem írja meg a jegyzőkönyvet a megbeszélt határidőre, azzal ez történik. Zárassék ecetes hordóban 4 napig. Ez még hagyján. Majd a kiszabadulása után egy cellába egy álkala nem választott győzikével 1 évre kamerával. Na, ez már valóban kegyetlen és megalázó bánásmód, és annyira zseniálisan korlenyomat. A győzike poén annyira 2006-os. Abszolút. Ma valószínűleg egy valóságshow-sztár vagy egy irritáló tiktoker nevét írnán a helyére. Ez mutatja, mennyire élesen reflektálnak a saját korukra. És még egy utolsó a kedvencem, aki nem ír vezércikket az online folyóiratukba. Annak mi a sorsa? Annak süttessék ki az egyik szeme, és szemöldöke legyen piercinges az idők végezetéig. A kontraszt itt is zseniális. A bűnök apró, hétköznapi mulasztások, egy határidő, egy hiányzás, a kilátásba helyezett büntetések pedig extrém, fantáziadús és abszurd túlzások. Jól látszik, hogy ezek a szabályok nem a korlátozásról szólnak. Hanem a közös nevetésről, a kreativitás felszabadításáról. A szabályok megszegése nem félelmet, hanem egy újabb poén lehetőségét teremti meg. Akkor, ha összegezzük a nyomozásunk eredményét, mit mondhatunk? Az Élőköltők Társasága egy olyan közösség, amely a gimnáziumi barátságból és az irodalom szeretetéből született. És létrehoztak egy látszólag komoly, bürokratikus keretrendszert, De valójában csak azért, hogy azt pajzsként használva, belül egy teljesen szabad, humorral, öniróniával teli világot teremtsenek. pontosan. A szabályzatuk nem korlátozza, hanem ünnepli őket. Egyfajta közös játék, egy saját univerzum, ahol a szabályok biztosítják a legfontosabbat, a közös nevetést, a jóborokat és persze a verseket. Igen, a komoly forma csak egy álca, ami alatt a barátság és az alkotás szabadsága rejlik. A lényeg nem a paragrafusokban van, hanem a közös élményben, amit ezek a paragrafusok generálnak. Ez egy kiváló példa arra, hogy egy közösség hogyan tudja a saját szabályait a kreativitás és a szórakozás szolgálatába állítani. Ahelyett, hogy a szabályok uralkodnának rajtuk, ők uralkodnak a szabályokon, és fegyverként használják őket a komolyság és a hétköznapok unalma ellen. Igen. És zárásként egy gondolat neked, ami talán tovább vihető. Ez a szabályzat 2006-ban íródott, és tökéletesen parodizálja az akkori világot. A 2000-es évek elejének bürokratikus útvesztőit és média jelenségeit. Pontosan, de képzeld el őket ma. Egy olyan társaság, amely ennyire élesen és humorosan reflektál a saját korára, vajon milyen abszurd tevékenységi köröket venne fel magának a mai, 2025-ös világban? Jó kérdés. A földgáz cseppfolyósítása helyett talán NFT-k bányászata, vagy influencer marketing szerepelne a listán? Milyen büntetéseket találnának ki a Zoom meetingről való késésért?